Sziasztok, én MC Barry vagyok, és beszeretném mutatni a mai videómban, hogyan csináljunk árnyékos, csillogos képet. Akkor nem is mondok más, kezdjünk itt bele. Bemegyünk a fotózképbe, és utána a szerkesztőbe. Ha ez megvan, kiválasztunk egy elsőnek is menü, új kép. Hát nekem most nem. Kiválasztunk egy PNG-s képet. Nekem most ilyen nem van. És bemegyünk ide, fényerő szín, és lehozzuk a nullára, és ide lehozzuk. Oké. Most megint ide jövünk, de nem rá, hanem erre a kis nyílra, és ide a színezés. Itt bármilyen szín lehet. Én most választom a sárgát. Nem. Kapja lesz a sötétkék. Így. Kérhetem a telítséget, hogy milyen. Hogy legyen. Én maxra húzom. A mérték az meg ilyen. Hogy látszódjon. Nekem ennyi elég lesz. Oké, az megvan. Ide megyünk, hogy szűrők és színátmenet. Itt is kell aztán szint, a kékhez illő szint. Hát én most ilyen zöldet, ilyen sötét zöld féleséget, és kiterjesztjük kicsit. Akkor arra jó. Ez megvan. Megint rámegyünk, és zaj. Az meg beállítjuk 130-ra. Rendben, ez megvan, bemegyünk az objektumba. Fotó. Ide is fotó. És megint kiválasszuk ezt. Oké, és arrébb húzzuk. Így. Ez megvan. Akkor ezt el lehet menteni. De ez egy mentés másként is át lehetne menni. De én nem mentem meg, mert már van nekem. Hát ennyi lett a mai videóm, egy kis tutoriál. Köszönöm szépen, megnéztétek, ha tetszett, like vagy sub. Hát, sziasztok!